Sziasztok! Üdvözlök mindenkit a Párbeszéd Zöldek mai sajtótájékoztatóján, ahol több jó hírről is beszámolhatok. A lényeg röviden, jogerősen másodfokon is pert nyertem egy Putyin Bérenc fideszes politikussal szemben, akinek emiatt fizetnie kell, az így kapott pénzt pedig továbbítjuk az energiaszegénység ellen küzdő Fényhozók Alapítványnak. De lássuk a részleteket! Még tavaly a választási kampányban az országgyűlési képviselőjelöltje a Fidesznek, Gór Csaba, aki egyébként a második kerület fideszes önkormányzati frakcióvezetője, sérelmezte, hogy Putyin Bérenc zugügyvédnek neveztem, de hát jó okom volt erre, hiszen kiderült a kampányban, hogy ő volt az a független szakértő, aki sokáig névtelen módon adta azt a szakértői véleményt, mely szerint az ezer sebből vérző orosz metrókocsi beszerzésnek minden jogi aspektusa teljesen rendben volt. Ezt a nyilvánvaló Putyin bérenckedést tettem én szóvá és nehezményeztem, ő pedig ezt sérelmezte és azt mondta, hogy rágalmazásért és becsületsértésért engem el kéne ítélni. Hát csúnyán pórul járt, első fokon is és most másodfokon is azonos tartalommal mellettem ítélt a bíróság, úgyhogy Gór Csabát joggal lehet Putyin Bérenc zugügyvédnek nevezni. Az erről szóló bírósági határozatot megküldjük a sajtóképviselőinek. Gór Csaba egyébként azóta ismét bebizonyította, hogy nem a magyar érdekeket, hanem az orosz érdekeket képviseli, továbbra is Putyin bérencként viselkedik. Az elmúlt hónapokban egyre dagadó műkorcsolya botrányban ugyanis neki is része volt. Hiszen Gór Csaba, bár első látásra azt gondolnánk talán, hogy nem áll túl közel a sportokhoz, de nem csak a Magyar Labdarúgó Szövetségben viselt tisztséget, de felesége Gór Sebestyén Júlia szakosztályával, illetve egyesületének az alelnökeként a műkorcsolya sportra is komoly befolyás gyakorol. Arra a műkorcsolya sportra, ahol az elmúlt hetek cikkei arról szóltak, hogy gyakorlatilag teljesen kiszorították a magyar versenyzőket annak érdekében, hogy helyükre honosított oroszokat rakhassanak. Tegnap ez az orosz modell a műkorcsolyában, amit Kósa Lajos támogatott és Gór Csaba szupportált Fidesz oldalról, megbukott, leváltották az orosz barát szakmai vezetőt, és elindították a fegyelmi eljárást Gór Sebestyén Júlia ellen a gyerekekkel szembeni bánásmódját illető panaszok miatt. Különösen pikáns ebben a helyzetben, hogy Gór Csaba pedig a gyermekvédelemről posztol nagy hangon a Facebookon, jó lenne, hogyha a szavak megint összhangba kerülnének a tettekkel. Mondjuk ki, hogy Gór Csaba Putyin és az oroszok érdekeit képviseli Magyarországon, nem csak a metrótender ügyében, hanem a műkorcsolya sportban is. De ne csak ilyen szomorú dolgokról beszéljünk, nézzük a jó részét a dolognak. A jó hír az, hogy meg kell fizetni a perköltséget, amit pedig én egy az egyben jótékony célra fordítok, sőt, megduplázom az általa fizetendő összeget, úgyhogy ha úgy veszük egy nagy nemzeti összefogás keretében, egy fideszes és egy Párbeszéd Zöldekhez tartozó politikus közösen támogatja a Fényhozók Alapítványt, azt a Fényhozók Alapítványt, amely az energiaszegénység ellen folytat nagyon hatásos küzdelmet, napelemekkel biztosítják a legszegényebb családokban, hogy legyen legalább villanyvilágítás a házban, ahol gyerekek tanulnának, ahol nem kell ezek után már sötétben vacsorázni, és látják végre egymás arcát naplemente után is, vagy nem kell méregdrága és egészségkárosító gyertyavilágításban bízniuk. Szóval ezt a nagyszerű munkát végző Fényhozók Alapítványt támogatja a Párbeszéd Zöldek, ahogy talán az már feltűnt az elmúlt hetekben, és ennek a kampánynak a lényege, hogy körbefutjuk a Balatont, mégpedig holnap, úgyhogy a Párbeszéd Zöldek csapatának lehet holnap nagyon drukkolni az Ultra Balaton, hogy ezt a 211 kilométert sikeresen megtegyük, és titeket pedig arra kérünk, hogy a párbeszéd.hu honlapon keresztül támogassátok a Fényhozók Alapítványt, azért futunk ennyit, hogy felhívjuk a figyelmet az energiaszegénység ügyére, az energiaszegénység elleni küzdelem fontosságára, támogassuk együtt a Fényhozók Alapítványt, eddig már közel 1 millió forint bejött, és ennek a dupláját szeretnénk elérni, úgyhogy az utolsó néhány napban bele kell húzni, mi is most vagyunk a hajrába, a felkészülés hajrájába, holnap pedig hajnaltól vasárnap hajnalig futni fogunk, úgyhogy kövessétek a Párbeszéd Zöldek csatornáit, támogassátok a Fényhozók Alapítványt, számítunk rátok, és igyekszünk a továbbiakban is jó hírekkel szolgálni. Szép napot, jó hétvégét, sziasztok!